Na hát üdvözlünk újra titeket. Most Hello-ztok. már valami konkrétat is fogunk csinálni. Igen. Már Daninak van egy Nike-is bőrcsukája. Nagyon menő. Talán csinálok ládát, szerintem annak több értelmét veszik. Jó, én is pont most ezt akartam mondani. Jó van. Hogy csináljak egy ládát? Szerintem csinálok egy ládát. Jó van. Nézd csak itt a ládánk. Belerakom, ami nem kell. Már meg is csináltad? Persze, mit szarozzak? Én meg itt szedem a fába az meg. Nálam van faj, mondtam, én nem szarozok. Nincs egy kis csontliszted? Persze, csak az van. Csontom van, úgyhogy vigyed ki a ládába, ott van. Ládában van csont, úgyhogy csontit meg tudsz csinálni. De elvitted a fabotom, jaj majd. Ja nem. Hát mondom, de. De van csontliszted? Mondom, hogy a ládában van a csont. Ja. Ne idegesítsél már. Jó van, na. Nem figyeltem. Most komolyan ide be raktad a fát. Dehogy is, nem. Legalább már nem fogunk fázni. Ho, ho, ho. Jaj. Itt egy pók. Anyáddal elökés. Lopok egy kicsit tőled. Mit? Mit? No, semmit, nyugi. Azt hittem te kútásság be. Ó, basszus. Jó, majd megnézzük a csontváz idézőt, csak most bezabálok. De van 2 csontom. Hülye. Ide vele. Hát volt, gyere te. No, követelőző. Nem otthon vagy? Na? Hol Na. van? Már egy kiköpöm. Volt rajta egy kis szelethús, azt megettem róla. Fincsa, mi? Most fel is használom. Igen? Jaj. Na. Így kilőttük magunkat a creeperrel. Csak én életben maradtam. De ezek miért nem nőnek meg? Nincs fény, bazd meg. Dehogy nem. Na. Paraszkodni kéne, nem? De lassan. Parasztkodni. Csinálok kapát. Na. Dani, elindultam, hol vagy? Dani? Itt vagyok. Fent. Jó, ja. Én meg leindultam le. Csak Látom, azt ott vagy. tervezem, hogy kinyírom az összes tehenet. Oh. Ó, bazd meg, de gyors. Mi a tehén? Igen. Hát mi Te a nyugi. kás? Mi a kás? Na jó, ugye már annyira nem gyorsak. Szerinted, ha az összeset kinyírom, akkor nem fognak újra termelődni? Mert mikor láttad a termelődni tehenet? Mennyi vas, bazd meg. Hol? A tehenekben? A tehenekben találtál vasat? Amúgy bírnám, gyorsan találnánk egy dungeont. Hallod, én meg hússal füvet nyírok. Ezért szép a Minecraft. Igen. Majd kipróbáljuk élőbe is, hogy milyen. A húsfűnyíró. Talán itt egy tehén. Vidd már innen. Nem húzgassál.
De nekem kell füvet nyírni, míg megszarozom, mi? Legalább a keltünk jó legyen. Azért tudod, hogy mennyi kaját szedtem össze? Menj. Sokat. Na. 40 főmagot gyorsan össze. Gerebjéztem. Nekem meg olyan kis ködmönöm lett, nézed már. Na, itt is találtam egy. Né, gyere erre. Figyelj, milyen ködmönöm van. Látom. Bőrbuzi lettél. De nézd csak. Ez mekkora. De nézd csak, egy lehetne egy lakás, nem? Tényleg. De gyorsan kifényesítem. Jó, van, én meg csinálok laminált padlót. Örülök. Van hozzá elég fa. Aztán amikor lemegyünk, madárfény? Fejsze? Nem, hát laminárt padlót csináltam. Igen. Hát ne szóval gurigázzunk, akkor már legyen luxus. Na, várjál, valamit akartam csinálni. Hozni ki. Vasad van? Kézbe. Most... Nem, most olvasztam kifele. Jó, A ott kezembe. kézbe. Igen, gondoltam. Hát, ide a víz mellé. Lerakom ezeket, és úgy is elég. Mi van? Magam elé raktam le a fát. Igen? Kicsit huklis lesz a laminált padló. Ron, nem foglak kifizetni a szart csinálsz, mondtam. Amúgy se fizetnék. Az most téged ne érdekelj. Majd megengedem, hogy meghívja pizzára. De lassan lesz kegyerű. Egy kicsit pagolódik. Ó! Dana, víz alá is vetettem. Komolyan? Lesz rizsünk. Na. Dan, sötétedik. Hallod meg, tudod mi lehetne még a videó alatt? Mint a végén mindenhol. Hogy szereplők, és követelünk ennyi is lenne. Igen. Na jó, ott lenne még a Itt Fraps. egy kis vetőmag neked, tessék. Köszönöm, hozol vagy kettőt, mi? Gondoltam. Pont annyit. Pont annyi. Na hozzad is, hol? Na, Dan, nézd csak, azért ebből már lesz kenyér. Nem? Kezdetnek jó lesz. Addig csak nem halunk éhen. Vagy igen, mi? Igen, de amúgy házunk még mindig nincs, még mindig bányalakók vagyunk. Na, hát őseink is így voltak. Tényleg birkát kéne keresni. Jó, amúgy... Micsoda? Birka tényleg nem általán, hogy tudjunk valahogy úgy menteni. Nem? Hát kereshetünk együtt. Várj, ezt a szenet vegyük ki, mert... Nem árt. Addig vigyázz a seggemre, én nehogy berobbanjon egy creeper. Jó, már rohadt messze vagyok tőled. Jó, gondoltam. Fő a biztonságom, mi? Bex, igen, vigyázok rád, azt már régen koktélozó valahol. Na. Merre vagy? Merre kattingatsz, Dam? Fent vagyok a Na, látom. bázisnak nevezett valami. Tü.
És csak most már meguntam a bőrt. Már? Hát, Ja. most már fényesbe tolom. Aha. Dikma, színes fény. Darin, de csak a töködet véded mi? Nehogy leharapja egy creeper. De rajtad még mindig ez az orvosi ruha van. Tudom, tudod, hát, hogy ez ja. nem fog megvédeni. Hát mit tudok én a zeneten, mindent felhasználsz. Na, lett kőásom, yes. Elfogyott a bot. Dani, adod a botodat? Dex. Tessék. Köszönöm. Dex. Jó van. Nézzél már egy kicsit ide. Ott egy ajándék neked. Mi? Vasásó. Nagyon örülök. De ruhát nem tudsz nekem készíteni, de vasásóval megpróbálsz megvenni. Azért, mert ahhoz kellett a legkevesebb anyag. Gondoltam. A legkisebb miattható, azt megkapom mi? Meg is gondolok át, és kapsz egy vasásót. Azzal majd nagyon ütheted a creepert. Kiszúrom vele a szemed. Igen. Igen, van húsom. De hol a faszba vagy nem én? Hallom. Most már tudod? Igen. Itt a lyukba voltál, vagy hol? Yeah. Ide egy szép lakás elférne. Nem, amúgy csak bárányt keresek. Ajaj. De nem bevégző, észrevett engem. Ja, megnőtt a fád. Király. Hát milyen És ez- kurva jól néz ki, nézd meg. Dan, nézd már! Van egy esernyőnk is. Tényleg. Hát kurvára jó, hát nem tudunk elmenni az a szarra mellett. Szedd le a langját. Hallod? Nézzünk már oda. Oda. Oda le. A lávához. Jó van, nézzünk. De én nem biztos, hogy túlélem. Hát engem se a páncél védett meg. Hát mi? Na, gyere, de nekem nincsen fákjám, úgyhogy... Én a vízbe estem, bibibi. Hol vagy? elmegy. Mögötted. Ja, értem. Van amúgy fákjám? Persze. Bazd meg arany! Vascsákány? És figyelj, a lávát azt mivel? Mivel fogtam meg? Ezt nézd meg. És nem gyulladt meg. Még. Anyád! Közdan. Nem én voltam. Hát oda raktad azt a szar követ, azt eljött erre a lába. Várjál, van nálam vascsákány, nálad? Várjál, le fog esni. Nem. Van nálam is. De! Leesett, De itt van, megfogta. és mindjárt te is leesel. Az meg! Az a fa nagyon bírja. Én mindig mondtam az embereknek, ott egy creeper bal oldalon, hogy nem égeti át a fát a láva, és láttad, itt az igazság. A fa a legellenállóbb. Csak egy kicsit hazudtolja meg a fizika törvényeit, de nem baj. Ügyt. Atyaságos úristen. Na gyere csak ide, nekem nincsen fákjám.
Nem, már találtam két vasat. Szard már le azt a kettőt, itt van egy tonna. Nem 10, egy tonna. Velem érted, vagy mi? Dani, de Felejtsd hol el, vagy? most már nekem is van fákjám. Most már kapjam be, mi? Most már kap be. Ja, látlak. Most már nem kell lesz. Jó van. És kidobsz a szerverről. Igen. Bex, köszi, csá. Az meg. Jó van. Mit találtál? Volt alatta egy dungeon. Igen? Semmi baj. Na, Csábex. Dani, melletted van valaki. Köszi, hogy betemettél. Szívesen. Ezzel védtél meg szerintem körülbelül. Hát de rajtam páncél van, úgyhogy ezért látod, előre látod vagyok. Aha, kap be. Igaz, páncél is azért van rajtam, mert minden adatot elloptam. Dani, szerintem valaki ezt megnézi, azt ekkora két balmot, hogy ezek Minecraftozni se tudnak, össze-vissza mennek, azt se tudják, hol mennek. Pedig már egy ideje Minecraftozunk. Igen, Csak milyen balfaszok vagyunk. ennyi. Valakinek annak is kell lennie. De milyen megtisztelő, nem? Hogy mi vagyunk. Na, Bex, te tudod, hogy hol kell visszamenni? itt. Még jó, hogy ideütöttem azt a fát. Követsz? Gyere, rázom a seggem, gyere. Erre. Még mindig esik ez a szar. De ne rázzuk a fa. Nem, már beesik a víz. Van. És az aranyjal mi a fasz kezdjünk? Majd csinál anyád neked Rolexet, jó? Kell egy kis kaja amúgy? Mi? Hát most van kajám. De nem, mi a fát pocsékolod, amikor van egy csomó szén? Fából is van egy csomó. Dex, amúgy Mi van? átpaterolhatnánk a cuccokat ide a házba, hogyha már csináltam neked laminált padlót. Láttad, de csak egy csíkba. Oda szarjuk, vagy mi? Hát most nem egy csík. Most már két csík. Most már 2, 3. Ennyi. Na, már csak lebaszok már még egy kemencét. Meg olyan olyan szép sík terület van ott amúgy. Oda majd építetnénk egy szép házat szerintem. Nem? Hát egy gyurokát lenyomhatnánk valahol. Nincs elég bőr. Paraszt vagyok. Istani állapot. Na, csizmás kandub leszek. Amúgy laminált padló az van, de a tető földből van. Hát hülye vagy? Ez Hát nincs. Elfogyott a pénz. Nincs itt erre pénz. Azt hiszed, hogy gazdagok vagyunk, mi? Amúgy itt van mellettünk egy havas pálya. Igen? Na, ott a tankomat meg tudnám mutatni, nem? Pont ezt akartam mondani, hogy tankodat hozhatnám. Így. Ilyen bespawnoljuk.
Na. Felöltözök, mert fázok. Hol vagy, Dam? Csináljak neked egy bőrködmön? Nem, már felöltöztem. Ott egy zombi. De nem érdekli, hogy itt vagyok. Na, átmentem a zombin. Nézd csak, Dam. Ó, fadd be. Na, áthozom a cuccokat. Még ellopja egy creeper. Az összes vasat felhasználtad legalább? Persze, hülye vagy? Akkor jó van. Most már tényleg kész van a laminált padló. Nem tudom szétütni a ládát micsodával, kézzel. Mi paraszt? Pedig itt van minden ládát szétverek kézzel. De hova költöztünk? Kínába? Itt a monszó? Vagy mi a faszom? Nem tudom, de kurvára idegesít az eső. Esőtáncot jártál? Aha. Nem, csak fingottam. Ja. Azt mióta van nekünk 3? Amióta csináltam még egy. Na, hol van ez a bőrkács asztal? Ládába bepakolok, várjál. Azt a aranyat süsd már meg. Ja, Dan, egy ajtót csináljál, mert hagy kopogjon a zombi. Hagy tudjon valamint kopogtatni. Dex, ne csinálod egy kis fa véletlenül. De azt mondod, nálad annyi van. Hát de most raktam le laminált padlónak. Na látod? Nem tudom kinyírni egy terret. Kijövök és 2 tehén izomból bámul. Látod, de mennyi fa? Dobjak egy fejszét, hogy egyszerűbb legyen. Ja. Na gyere. Fejbe vágtalak vele. Durva. Na, jól van. Oké, hát elállna ez a szar eső. Na, mindegy. Gyere, Dank, szerintem menjünk le. A következő küldetés mi lesz? Építs állványszoros ajtót. Jó. Miért van itt ilyen sötét? Na, sül a hús. Na. Én meg addig. Mekkora kis tavaskánk van, láttad? Ez micsoda? Gigantikus fasz. Egy oltár. Ó, na nézd csak. Ja, én itt megyek be. Kap be.
Tudod, egy nyomólapot kifele rakjál le, hogy tudjunk nyomulni. Hát nyomjál be egy nyomólapot. Várjál, akartam valamit. Na, menjünk most már le. Vagy majd a következő videóban? Jó.